hip-hop miről szól? Kicsit a törésekről, testmozdulatokról, izolációról, és az egész tánc más táncokhoz képest lejjebb kerül. Jobb lábat kirakjuk oldalra, aztán visszahúzzuk a bal láb mellé. Még egyszer. 1, 2. Folytatom a mozdulatsort. 5, 6, és az utolsónál fölhúzom a könyököt. 7, levisz. Még egyszer. Jobb láb oldalra, kereszt hátul a jobb láb mögött. Az egész pedig fent hangsúlyos, és fent, lent. A másik irányba ugyanúgy csináljuk, bal kéz, bal láb, fent, lent. Jobb lábra indulok, lép, ráhelyezem a súlyt, bal lábra ráhelyezem a súlyt, és tovább fordulok jobb lábra, ráhelyezem a súlyt, és itt csak félig helyezem rá egy ilyen pontozással. Fordul, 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 taps, 1 és 2, és 4, még egyszer, 7 és 8. Még egyszer, lép, vissza, zár. Ha ez sikerült, akkor a másik oldalra is elkezdem ezt a lépést, jobb lábbal kezdve, értelemszerűen. Ismételjük meg, és 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, fordul a lány, 5, 6, 7, 8. Bal lábbal előre, visszalépek a jobb lábra, és zárok, de már közbe fordulok 1/4 a bal vállam felé. Tehát a tartás ugyanaz, mint kiinduló pozícióban, és lép, lép, fordul, lép, lép, tovább fordul, lép, lép, fordul negyedet, lép, lép, zár. Egy, 2, 4, 5, 6, 7, még egyszer, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Lép, pont, körülnézek közben, utána mehetek oldalra, mert mondjuk már megrendeltem magamnak az üdítőt. Lép, pont, lép, pont, lép, pont, lép, pont. Elindultam a jobb láb jobb kézzel, amikor pontoztam, akkor ellentétesen fejeztem be. Tehát bal lábbal pontoztam, a jobb kezem előrébb van, a bal kezem pedig hátrébb. Jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal. Ez egy twist lépés. Sziasztok! A most következő tánccal abban szeretnék nektek segíteni, hogyha esetleg elmentek egy szórakozó helyre, akkor könnyebben felvegyétek a hely ritmusát, és a mai slágerekre tudjatok egy kicsit táncolni. Hullám, pont, hullám, pont. Hullám, kereszt, fordul. Remélem tudtam nektek segíteni. Várlak a következő órán is.